állunk az Ion előtt, ahol a Pécs a Magyar Liverpool, vagyis a Pécsi Országos Kortárs Könnyűzenei Konferencia és Szakmai Találkozó van. Kétnapos konferencia keretein belül olyan témák kerültek górcső alá, mint mi a tehetségkutatás jelene és jövője, az internet és a lemezeladás kapcsolata, és milyen lehetősége lesz a pécsi zenekaroknak az EKF keretein belül. A szervezők Bodrogi András, Berta András, Jezenszky Zsolt, Szutor Zoltán, Cserteg István, Neszta és Kerekes Kornél. Szutor Zoltán, a Szerzők Egyesülete képviselőben beszélt arról, hogy próbálják azt elérni, hogy az országos rádiókban több magyar zene szóljon. Jezenszky Zsolt a MALSZ részéről megpróbált rávilágítani, hogy a modern lemezkiadásnak milyen alternatívái vannak. Milyen lehetőségeket kínál a punk a zenekaroknak, mesélte el Bodrogi András az ő saját délelőtti előadásában. Berta Andrást kérdeztük a magyar zene jelenlegi helyzetéről és a konferencia fontosságáról. Alapvetően ugye ennek az egész konferenciának az a témája, hogy hogyan lehet a zenekari fejlődési utat, tehetségkutatást egy picit áttekinteni, meg ennek a hatékony módjait összeszedegetni, és egyáltalán ilyen tapasztalatcseréről szól az egész. Amiről én beszéltem délelőtt, az elsősorban arról szólt, hogy volt egy hangfoglalás nevű rendezvény nagyjából egy 1,5 hónapja, és ott is voltak ilyen tematikus napok, amikor hasonló témákat feszegettünk. Azt próbáltam így összefoglalni, hogy ott mire jutottunk. Tehát olyan témákban például, mint alapvetően a zeneiparnak a jelenlegi helyzete, tehát hogy áll ez az iparág, mindenki tudja, hogy dől össze, de hogy alapvetően így a romjaiból hogyan tud ez újjáépülni, és egyáltalán milyen esélyek vannak. Még nem az a célja, hogy itt 4-5 okos ember elmondja, hogy hogyan kell jól csinálni ezt az egész területet, vagy hogyan kell, mi az a titok, amitől ez baromira működni fog. Itt a dolognak az a lényege, hogy innen is, onnan is jöjjenek ötletek. És mit üzensz egy most induló zenekarnak, akik mondjuk első koncertjüket tervezik, illetve a csúcsra szeretnének törni? Hát alapvetően ezt tolni kell és csinálni kell, és azt gondolom, hogy minél kevesebb dolgot kell kívülről várni, mert a zenélés alapvetően önmagától indul be. Tehát ez pontosan azért egy nagyon értékes művészeti ág, mert hogy belülről fakad, és iszonyatosan nagy hajtóerő van egy zenekarban. Tehát én azt gondolom, hogy egyrészről nem kell óriási elvárásokat maga elé rakni egy zenekarnak, mert az sok esetben csak lerombolja ennek az egész dolognak a szépségét. Viszont a másik oldalról pedig meg kell ragadni azokat a lehetőségeket, amivel össze tud gyűjteni maga köré egy közönséget, azt a közönséget azt valamilyen szinten mobilizálni tudja, tehát egy csomó olyan dolgot meg kell tanulni egy zenekarnak, ami nem csak kifejezetten a dalírás, vagy a dalok eljátszása, hanem valamilyen közösségépítés és önmagának a felépítése. És nyilvánvalóan el kell mondani, hogy egy hazai profi zeneipart nem ismerő számára jó iránypontokat kaptunk az előadóktól. Azt gondolom, hogy ez nagyon fontos lehet, hiszen rendkívül megváltozott a hazai zenei ipar háttere, ezt jó követni, hiszen ennélkül a zenekarok nem igazán találják meg a saját útjukat benne, és akárki akármit is mondott, nyilvánvalóan igaza volt.